Sziasztok! Ebben a mai videóban rollerezni fogunk, azon kívül szöktetni. Megpróbálunk legalábbis. Csak más fel. Igen, itt van velem Vezsenyi, ő lesz a kameraman. Hello! Itt van velem Dominik. Sziasztok! Hello, És jó én niga. ugye Bokor vagyok. Ja, hello, Bokor. Mit szólsz ez a mai videóhoz? You a niga? Oh, hell no. Do we have a problem? Gyere! Jó! Menj vissza. Te is. Kezdjük el! A győrűba voltál le? Nem. Na, akkor most leszel. Nos, Marci már felvette a rollert. Marci, én is olyan hülye vagyok. Hoppá! Ezt a rajzot tegnap készítettem itt a földben. Nagyon szar, tudom, de lesz. Pont én Nem kéne beszéljek, és te videózol. Nem érdekel. Új, de nagyon jó szöktetsz. Oh my god, micsoda szöktetés. Holy moly. Boldogtalanja. Felesik a boldogtalanja. Jó, azt köszönöm vezetés. Micsoda? Itt van. Bokor. Dominik. Hoppá, új, de kancsol. Szerintem akkor kezdjük is el. Ezt majd kivágjuk. Na, akkor azt innen fogok megpróbálni szöktetni, csak ne esek el. Mert hogyha elesel, szar vagy. Miss. Dugd fel. Családbarát, Marci, családbarát. Ezt pont én mondom. Pont te mondod, aki kéne kamerázni. Na, kezdjük el. Fókuszkálni. Kén. Gyere, Sigma. Ez volt a legszarabb szöktetés, amit láttam. Gyere, Sigma Dominik. Lássuk Sigma Dominik, bocsánat, nem tudok beszélni. Na, és hogy hívják amúgy? Hoppá! Sigma Dominik nem tud semmit csinálni, mert egy csics. Ugrál, mint a béka ember. Na, és mondom, csak ez a maszk azért van rajtunk, hogy ne lássátok az arcunkat. Tényleg, Mart, Bokor? Igen, tényleg, Bezsenyi, tényleg. Olyan ügyes vagy, olyan okos vagy. Szerintem már nem is kell. Gratulálok, itt van egy fogyatékos. Amúgy, ami te vagy. Nem? Fel kell raktad jól a maszkodat. Hogy csütörtök van. És tavasz van. Aztán. Tényleg, kötőre. Mégis olyan hideg van, mint a rózsi. Amúgy igen. Na, akkor kezdjük el, én a mondó vagyok. Hoppá, jó. Boldogtalan. Na, Nem tudsz szöktetni, te. vegyük komolyan. Te tudnál, ezt vegyük komolyan. Na. Én is fogok akkor ebben a videóban. Na, ez már nem volt rossz. Ez már nem volt rossz. Ez már... Jó, mind a semmi, ez is jobb. De én még mindig nagyobbat tudok. Bokor ki rage-vétel. Dominik egy Opa! Búnya! Ez a kretének. Szia, Niga. Sigma Dominik vagyok. Ezek itt fajtolnak. Dominik B. családbarát. Legyél családbarát, te. Fel se tudod rakni a maszkot, megfogom. Vedd fel már normálisan. Lego nincs. Szarszag van. Mert ide szartál. És megmutatom, egy kicsit átveszem a kamerát. Egy másodperc. Ott lakik a Prezsmer. Hol? Ott jön egy szép szutykos kocsi. Na most Vezsenyi szépen átveszi. Hello? Vezsenyi átveszi. Mert Bokor nem tud videózni. Ne sírj, Bokor. Nem kell sírni. Ez a kocsi ilyen lassú, vagy mi van vele? Ja, megállt. Oké, gratulálok.
Na, szöktetsz vagy nem szöktetsz? Firebait. Kocsi. Újra. Újabb kocsi, ez itt közben felborul. Ez itt közben felborul. Na, addig videózunk. Hoppá, Dominik ugrál. Micsoda ugrálás. Hoppá. Megjött Bokorics a képbe. Hoppá. Ó, jó. Milyen freestyler. Ez itt el akar engem ütni. Mindjárt meg is teszi. Hoppa! Bokor, ezzel mit értél el? Hoppa! Uram, mi a vélemény a Tisza kőolajról? Az, hogy nem nyilatkozom. Oké, köszönjük szépen, uram. Önnek mi a vélemény a Tisza kőolajról? Nekem az a véleményem, hogy kapja be a Rendben. Megüzenjük ezt Magyar Péternek. Hoppa! Júj, micsoda freestyler! Öcsém! Na most én jövök a szöktetéssel. Na most nézzétek! Na, kijött Prezsmer is! Jó, hoppa! Káposztáim! Na, itt van Prezsmer is. Na, ott jön Vezsenyi. Te! Na most én videózom. Én már jobb videós vagyok, értitek? Nézzétek meg! Hoppá, mutassad még egyszer! Hoppá! Lássuk, megnézzük, mit csinál addig Vezsenyi. Hoppá! Hoppá! Vezsenyit videózzuk! Vezsenyi! Addig Vezsenyi! Dominik! Hoppá, Vezsenyi mindjárt állít minket! Hoppá! Hoppá, most Vezsenyit nézzük! Hoppá! Na! Nyugi! Chill! Chill! Feljelentelek a rendőrségnek! Te, olyan melegen van. Na most megnézzük a profizmust. A Dominik Prót. Hoppá, de szan. Hoppá. Ott megy a kicsi hülye gyerek. Hoppá, de szan. És Vezsenyi jön. Vezsenyi, azt a mindenit. Vezsenyi, amúgy ez nem probléma, ha látszik az arcod. Tessék, adom a maszkomat. Addig itt figyeljük Dominikot. Dominikot figyeljük. Dominik, egy Sigma Dominik. Dominik, Sigma Dominik. Na és addig ezt figyelzátok. Egy perc. Nézzétek. Nem értek hülye földre. Bokor, tegel!